Sziasztok, Síva vagyok. Én itt élek. Egy helyen, amit otthonomnak kell hívnom, de a szívem mégis mindig valahol máshol van. Itt mindannyian arra várunk, hogy valaki meglásson minket, hogy valaki úgy döntsön, hogy mi is megérdemlünk egy második esélyt. Van, aki hosszú hónapok óta vár. Van, aki már alig reménykedik, hogy valaha valaki hazaviszi. Ők mindent megtesznek értünk, de az igazi boldogság az, amikor végre valaki hazavisz, amikor végre mi is családba kerülhetünk. Csak egy esélyt kérünk, egy gazdit, aki szeretne minket, aki mellettünk marad jóban és rosszban. Talán épp te vagy az, akit vártunk, akit én vártam.